Vendó Kft. Az idei kiállításra egy sokszínű palettával készült. Szokásunkhoz híven igyekeztünk az általunk képviselt márkákból egy-egy érdekes darabot kihozni a kiállításra. Standunkon az idei évben megtalálható a Durma szervohidraulikus lemezhajlítógépe, a Bekamak automata szalagfűrészgépe, mely szervoadagolóval rendelkezik, a Schahinler cégcsoportnak különböző acélmunkás és idomhengerítő gépei, illetve idei évünk újdonsága, a Gloristar Laser lehetőséget ad arra, hogy a Durma lézervágóink mellett egy kiemelkedő árérték-arányú lézervágógépet is tudjunk biztosítani az ügyfeleink számára. A Vendónál nagyon fontosnak tartjuk a személyes találkozásokat és a személyes találkozókon szerzett benyomásokat. Egy gépbeszerzés esetén mindenkit bátorítok arra, hogy látogasson meg minket egy ilyen kiállításon, vagy akár a kiállítástól függetlenül szegedi bemutatótermünkben, ahol 2300 négyzetméteren több mint 100 gépet tudunk mutatni az érdeklődők számára.